Igaz történet alapján. Sziasztok! A következő percekben egy igazán különleges sztorit ismerhettek meg Carlos és Suzyról, akik egy kitűnő művészpáros volt, akik tengeri luxushajókon varázsolták el a közönséget. Az ő történetük következik most. Carlos és Suzy igaz története következik, 8 lappal fogom bemutatni ezt a trükköt, és hadd mutassam be Carlost, a nagy varázslót. Carlos ugye tengerjáró hajókon dolgozott nagyon sokáig, az ő fényképe található ezeken a lapokon, amelyeket most ide a partra le is helyezek. Mivel ugye duettben dolgoztak és különböző illúzió számokat mutattak be, Carlosnak volt egy partnernője is, akit úgy hívnak, hogy Suzy. Ebből is természetesen pont annyit sikerült elhoznom, ahány Carlos van, úgyhogy itt szépen rá is helyezem Carlos és Suzy, stb. No, a történethez hozzá tartozik, hogy ugye évek óta járták a luxushajókat, és hát Suzynak kezdett elege lenni ebből a fajta munkából, ezért egy kikötőben megpróbált egy lerázni a bűvészt, ezáltal Suzy egyedül maradt. De mivel azt szoktuk mondani, hogy bármi történjék is, a shownak mennie kell tovább, ezért Carlosnak egyedül kellett bemutatnia a híres kettéfűrészelős mutatványt. Ez volt Carlos és Suzy rövid love story-ja. Carlos és Suzy sztoriát ismerhettétek meg az elmúlt pár percben, így már ők külön folytatják tovább útjukat, az ő sztoriukat láthatjátok.